Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személyetekkel. Ezzel a szeretett személlyel mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál, mire gondol, és rólatok hogy gondolkodik, mit érez irántatok. Szóval a szokásos, és a végén talán megkérdezzük, hogy mi a szándéka veletek, mire vágyik veletek kapcsolatban. Úgyhogy ez következik. Itt az elején emlékeztetlek benneteket, hogy még tart a Hála 50-es akció, vagyis hogy féláron tudtok még a héten mindenféle szolgáltatást megrendelni, igénybe venni. A leírásban ott van a link, ahol engem elértek, és még egyet szeretnék mondani, hogy a családi karma oldással kapcsolatosan sok olyan megkeresés jött, hogy visszatérőleg, hogy folytassuk, és több mindent nézzünk át, és erre készítettem egy olyan lehetőséget, hogy 2 és 3 alkalmas bérlet, aminek most a féláras akcióval egyben olyanra jön ki, hogy egy áráért 3-at kapsz. Szóval, hogy így nagyon megéri, és még amit mondanék, hogy az már a jövő hétre sincs időpont, hanem utána hétre tudok abból csak időpontot adni. Így, hogy ha meg most megveszitek így féláron, akkor mindegy, hogy július végére kaptok időpontot, 3 hónapon belül lehet felhasználni. Szóval azt úgyhogy addig biztosan lesz 3 alkalomra időpont, meg szóval az mindenképpen úgy csináltam meg, hogy a lehető legjobb legyen, és akkor most bele is kezdünk a mai. Mire vágyik a kedves személy, ez a szeretett kedves, mire vágyik ő, mit gondol most, milyen élethelyzetben van, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi élethelyzetéről, az ő jelenlegi gondolatairól. Szóval ilyesmit kérdezek most. Lássuk az első lapot. Mi az ő jelenlegi helyzete? Mit lehet erről tudni? No, úgy látszik, hogy ég a talpa alatt a talaj, nem valami jól mennek otthon a dolgai, és tulajdonképpen úgy érzi, hogy kihúzták a lába alól a talajt, és összedőlni látszik a világa, úgy minden, és tele van félelemmel, tele van mindenféle aggodalommal, de mert hogy nem csak az élet körülményei, hanem olyan, mint hogyha anyagilag is úgy összezuhant volna, szóval bajok hátán érik ezt a személyt, úgy látom, nem túl jó a jelenlegi állapota, és akkor nézzük a szerencsétlenségre, mit plusz információt kapunk, miért kapunk még. És a házra is kérek. Lehetségesnek tartom, hogy ő úgy éli meg, hogy mióta így az érzéseivel kapcsolódik, azóta dől szét körülötte minden, az egész világa, és azóta olyan, minthogyha a családjától, vagy attól, ahol ő eddig élt, attól a környezettől ő, mintha eltávolodna, és nem csak kommunikációjában változott meg az élete, hanem úgy általában véve is ilyen, mintha a feje tetejére álltak volna a dolgok körülötte, legalábbis ahogyan eddig volt. És akkor megnézzük még a veszteséget, hogy mit tudhatunk meg a veszteséggel, mi az a veszteség, mit él ő meg így.
elképzelhető, hogy az ő komfortzónáját, bizony azt a komfortzónájával kapcsolatban vannak olyan gondolatai, hogy az annyira megváltozott, vagy hogy ő másképp éli meg, mint ahogy korábban, és ezzel rengeteget gondolkodik. De van egy olyan idézőjelben rossz hírem, hogy ez bizony neki az élet hozza. Lehetséges, hogy már régen kellett volna neki a komfortzónáján kívülre lépnie, kapott is erre felszólítást, de hát ő nem akarta, vagy nem hallotta meg, vagy nem akarta meghallani, mert mint ahogy szoktam mondani, hogy első esetben a felszólítás az úgy szokott szólni, vagy úgy szokott belőlünk, vagy bennünk megszólalni, hogy édesem, mi lenne, hogyha most ezt másképp csinálnánk, mint eddig. Hát és akkor édesem nem reagál rá semmit, hanem jó lesz ez így, nincs nekem kedvem most ezzel foglalkozni. És aztán második alkalommal pedig úgy szól hozzánk az ég, hogy na most akkor már kellene változtatni. Jó, de még akkor legyünk tekintettel erre, arra, amarra. És harmadikra pedig tulajdonképpen ő most ebben a ház második szakaszban van, hogy szól neki az élet, és a harmadik az szokott lenni, hogy akkor fogja, és kihúzza az egész szőnyeget alóla, és zsutty. Szóval nincs az, hogy édesem meg, hogy csináljuk már másképp, nem, akkor csináld. És én azt hiszem, hogy ez most a toronydőlést megelőző állapot, ha már a tarókártyádhoz akarom hasonlítani. Abban a pillanatban van, mielőtt a torony rádől, de még mindig kifuthatna belőle, még mindig választhatna mást, nem biztos, hogy megteszi. Mert hogy itt van a félelem, és a féltékenységre még kérnék, hogy mitől fél ennyire, mi az, ami nagyon sokan vagyunk úgy, hogy félünk, hogy megszólnak a családon belül, meg mit szólnak ahhoz, hogyha mi másképp gondolkozunk, mit szólnának hozzá, ha belelátnának a gondolatainkba, és mit szólnának hozzá, hogyha ezt így mindenkinek elmondanánk, vagy legalábbis a hozzánk közel állóknak, vagy az érintetteknek. És itt a félelemben ez játszik benne a legnagyobb szerepet, amiért ő nem hajlandó kilépni a komfortzónájából, mert akkor azzal úgy érzi, hogy mindent elveszítene, és inkább ilyenkor belebetegszik az ember ezekbe a problémákba, de nem hajlandó változtatni. Amikor az embernek a gerince fáj például, akkor az nagyon sok esetben azt jelenti, hogy a gerinc az mint a tartóoszlop, mint az életnek az alapja, és ha az elkezd fájni, vagy sorvadni, vagy begyulladni, akkor ott bizony az alapjaink vannak problémáink, amivel nem akarunk, vagy nem tudunk szembenézni, vagy ilyen régi, úgymond hűség, ilyen hiedelmek, minták, amiket tanultunk, meg hozunk, meg a családunk elvárásai, amit hoznak, ezért azon nem változtatunk, mert hát az az alapok, hát ez ahhoz tartozik, és én bizony láttam, ahogyan egy büszke oroszlán gerincvelő sorvadásban halt meg, mert nem volt képes az alapokat megkérdőjelezni, és nem volt bátorsága ahhoz, hogy változtasson az életén. És akkor például, amikor ez történt, én nem tudtam, de most már tudom, hogy ez volt az oka, amiért aztán ugyanígy ágyba kényszerült, mert nem volt képes összeszedni a bátorságát, hogy meglépje, amit meg kell. Pontosan ugyanezt, ami itt van, és most ez jutott valamiért így, ez jött így elém. Úgyhogy ez a szegény ember, nem tudok rá más mondani, mert ha ő nem szedi össze, akkor
hát nem valószínű, hogy mindenki így jár, de kétségtelen, hogy nagyon nehéz időszak elé néz, mert a sorsunk azt úgy van, amit végig kell vinni, és ha ezt végig kellnek vinni, akkor ezt úgy keresztül verik rajta, és ezt ő nem tudja még. De azt látni, hogy ő úgy gondolja, hogy ez onnantól kezdődött vele, amikor ő elkezdett érezni. Tehát valami olyanhoz társítja, ami korábban nem volt rá jellemző, mert lehet, hogy ő nem engedte meg korábban magának az érzéseket, ő csak a gondolatokat engedte meg, és az érzések megjelenésével úgy látja saját magát, hogy ő megváltozott, vagyis a környezetét látja úgy, és nem feltételezi, hogy ő változott meg. A környezete viszont azt látja, hogy ő megváltozott, és akkor most mi van? Na de, ha már érzelmek megjelentek az életében, akkor megkérdezzük, hogy esetleg te vagy az, aki ezt az érzelmet benne elindította, és mit gondol ez a szeretett kedves, mit gondol a nézőről? Igen, ez a kérdés, hogy ez a szeretett személy mit gondol a nézőről? Milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban? Úgy látom, hogy hirtelen érkezhettél az életébe, vagy hirtelen jelensz meg újra és újra az ő gondolataiban, és akkor lehet, hogy ilyen abszolút össze-vissza randomnak tűnő módon fogja magát, és akkor elkezd kommunikálni, aminek lehet, hogy néhány esetben vita a vége, mert hogy képzeli, hogy ilyen sokáig nem jelentkezett, de tulajdonképpen, hogyha így belegondolsz, akkor, amit az előbb láttunk, hogy micsoda terheket cipel, mármint abból a szempontból, hogy ő nem képes a családi dolgokkal szembenézni, és mielőtt bárki elkezdene ítélkezni, azért ilyen nagy horderejű dolgokban kíváncsi vagyok, hogy ki az, aki úgy neki mer menni a családjának, és azt mondja, hogy nem, én nem így fogom csinálni. Nagyon nem, még ha kitagadtok, akkor sem. Mert itt az előbb tulajdonképpen egy ilyen horderejű dolgot láttam, hogy ő neki tényleg nagyon nagyot kellene változtatnia, ami ilyen kitagadás jellegű, vagy ilyen nagyságrendű dolog, és amikor egy kicsit abból a melankóliából, apátiából, amibe ezt taszítja őt a tehetetlenség, kiszabadul, akkor olyankor van ez a váratlanság, és olyankor akár megjelenhet, mert alapvetően reménytelennek tartja, vagy hát a reményeivel valósulását a csillagokban látja, és egyelőre nem látja, hogy hogyan tudnának megvalósulni. De igazából ezt mi földi emberek el sem tudjuk képzelni nagyon sok esetben, hogy egy szituáció hogy tud megvalósulni, de erre vannak a csodák, meg az égiek, és ha mi hiszünk abban, hogy ennek van megoldása, csak mi nem látjuk, és képesek vagyunk átadni, akkor bizony megtörténnek a csodák, és megoldódnak helyzetek, ahogyan el se tudtuk volna képzelni. Na de most itt megkérdezem az üzenetet, hogy milyen kommunikáció az, amire ő gondol. Milyen kommunikációra gondol ő? Az is lehet, hogy amikor így megjelenik, vagy amikor elkezd veled, vagy fölhív, vagy elkezd valami módon kommunikálni, akkor mindenféle, akár otthoni kötelezettségre, vagy máshol meglévő kötelezettségre hivatkozik, ami persze őszintén szólva nem mindig igaz, és
És olyan, mintha ez is egyfajta tanulandó lenne neki, hogy majd merje már megmondani azt, hogy ő mit gondol, miért nem volt ott, miért nem jelentkezett, merje már kimondani azt, hogy ő itt téblából és hezitál, és nem meri ezt, meg azt, meg amazt meglépni. És az optimális, a csúcs az lenne, hogyha azt mondaná neked, vagy aki számára igenis fontos, hogy nem merem meglépni, tudsz engem támogatni? Tehát, hogy itt ez a lényeg, hogy merjünk a másiktól segítséget kérni, hogy én ezt nem tudom megoldani. De a legtöbb esetben, és ezt nagyon gyakran tapasztalom mindenkinél, kivétel nélkül, hogy a legtöbb esetben nem merünk kérni, nem merünk gyengének mutatkozni, nem merjük megmutatni azt az oldalunkat, amitől úgy hisszük, hogy a másik ettől majd lenézne bennünket. Nem merjük megmutatni azt, hogy például egy szóról, egy fogalomról, hogy mi azt nem értjük, pedig ez nagyon-nagyon hasznos lenne, hogyha ezt így bevállalnánk. Én nagyon sokszor jártam úgy, hogy amikor mondtam valamiről, hogy nem igaz, vagy nem tudom, akkor mindig azzal találkoztam, hogy de biztos tudod, csak nem akarod megmondani. De egyszerűen az emberek, és az a másik oldala, hogy amikor én bevallom, hogy én valamit nem tudok, mert azt én szívesen elmondtam mindig, akkor azt meg nem tudjuk elfogadni a másiktól. Tehát, hogy ez így működünk két végletben egyébként minden más tekintetben is, hogy vagy egyáltalán nem merjük megmondani azt, hogy milyen hiányosságunk van, vagy hogy segítséget kérünk, vagy ha meg is mondjuk, akkor meg a másik nem hiszi el. Így van ez az irítséggel, hogy vagy én vagyok irigy, vagy engem irigyelnek. De irigység az biztos, hogy szinte mindig ott van a körülöttünk, csak egyszer egyik pozícióban vagyunk, a másikban, és ő pedig itt ebben a szituációban úgy van, hogy nem meri elmondani az ő gyengeségét, az ő sebezhető oldalát, sebezhető részét. Na de a katonatisztre kérnék szépen. Reméli, hogy ez a távolság, ez a fényévnyi távolság, vagy a csillagokban lévő távolság, ahol a reményei teljesülnek, azért az ott közelebb jön, mégiscsak lesz valami változás. Másik variáció pedig az lehet, hogy arról van szó, ami veled kapcsolatban eszébe jut, hogyha esetleg ő elveszítette a munkáját, akkor ha ezt elmondaná neked, akkor ezért te szomorú lennél, ez téged elszomorítana, és akkor ezzel még inkább eltávolodna az ő reményétől, és akkor talán ez is lehet az oka például, hogy nem meri elmondani, hogy segíts, hogy támogass engem, hogy szükségem lenne valakire. És lehet, hogy itt erről van szó, hogy ő kilátástalannak érzi ott az egész dolgát, és nem mer segítséget kérni, inkább hagyja elúszni a hajót, hagyja, hogy a lehetőség, az élete lehetősége az odébb menjen. Na, és akkor megnézzük most, hogy milyen érzései vannak veled kapcsolatban, bár azt látszik most is, hogy nagyon fontos vagy neki, de milyen érzések vannak ebben a szeretett személyben a néző iránt. Mit érez az a szeretett személy a néző iránt? Ezt kérdezem, hogy mit érez a néző iránt ez a személy. Hát nagyon nehéz neki ez a távolsági lét, vagy ez a munka,
kinek melyik jöhet be, de úgy látom, hogy betegesen reménykedik abban, hogy indul köztetek valami új kommunikáció, ami ezt a jelenlegi szituációt, vagy a jelenlegi állóvizet felkavarja, és akkor itt a katonatisztre kérnék szépen, hogy mi az, ami most probléma van itt. Abban bízik, hogy a sors majd segít neki, és a belsejében vívott csatát, hogy hogyan menjen, hogyan közeledjen hozzád, azt abban segítenek neki, és tulajdonképpen a szenvedélyén keresztül talán lesz kellő bátorsága ahhoz, hogy elinduljon felé, de akkor a betegségre is kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg. Hát van neki baja, épp elég, azt hiszem, mert olyan, mintha a környezetében lenne valaki, aki állandóan a pénz miatt rágja a fülét. És ez borzasztó nagy problémát jelent, hogy nincs elég pénz, meg nem keresel eleget, meg miért nem keresel eleget. Ez olyan, mint hogy a múlt valami jégben már lett volna, most olyan déjà vu van, hogy itt erről van szó megint, és rengeteget gondolkodik, de hát hogyan oldja meg, honnan szerezzen többet, és akkor itt megint az jön fel, mint az első kérdésnél, hogy amióta így érez, akkor ez az érzéseivel, ez összeegyeztethetetlen, mármint az, hogy ő pénzt keressen, meg hogy ő hogy tartsa el azokat, akik, ez lehet gyerek is, tehát lehet például, lehet valakinek a lánya, a fia, ez a harmadik személy, tehát hogy mindegy, hogy kiről beszélek, akinek semmi nem elég, és nagyon sokan vannak úgy, akik gyerekkorukban nem tanították meg arra, hogy mértéktartóan éljünk, még akkor is, hogyha most jól megy, de tudjuk azt, hogy beosztjuk a pénzt, és bizony lehetséges olyan állapot, amikor az ember nem keres annyit, vagy olyan extra dolgokat kíván meg ez a gyerek például, amire alapban nem lenne pénz, de hát ő már nem tudja, hogy hol a határ, mert a többiek, ugye, és akkor itt már az iskolában elkezdődik, hogy már a többieknek ilyen telefonjuk van, meg iPhone, meg minden, és nem tanulja meg, hogy de nekünk nincs rá. Tehát, hogy alapdolgokat meg tudunk venni, de ilyeneket nem. És ez olyan, mintha itt lenne olyan személy, legalább egy a környezetében, akinek ilyen extra igényei lennének, de ő nem tudja ezt megadni, és megint oda lyukat ki, hogy most mit csináljon az érzéseivel. Mert ha az érzéseivel akar foglalkozni, akkor ennek az igénynek nem tud ő eleget tenni. Ha meg azzal foglalkozik, akkor az érzéseit kell sútba dobnia. És akkor most a gyermekre kérnék szépen, mert hogy itt most nem is véletlenül említettem így a gyermeknek a nevelését. Gyermeket kérném szépen. És akkor van a legnagyobb baj, amikor azt gondoljuk, hogy a gyermekünk annak mi mindig mindent meg kell adjunk, mert mi akkor leszünk jó szülők, hogyha mi odaállunk a gyerek mellé, egyébként ő pedig egy feneketlen kút, amibe bármit betehetünk, szeretetet, érzelmet, pénzt, bármit, ő mindent elnyer,
és hogy mit ad vissza, azt nem lehet tudni. És itt most ugyan a te hozzád fűződő érzelmeire kérdeztem rá, de úgy látom, hogy ő nagyon el van a saját problémáival, és annyit azért kijelenthetünk nyugodtan, hogy ami az első kérdésre érzelemként, hogy mióta ő benne ez az érzelem megjelent, azóta felfordult körülötte a világ. Hát nagy valószínűséggel te keltetted fel benne ezt az érzelmet, amelyik kiforgatta a világát a sarkaiból, úgyhogy hozzád köti ezeket a dolgokat, de nem úgy értem, hogy téged okolna emiatt, hanem hogy olyan, mintha valami tudná azt, hiszen láttuk már ott az előbb is, hogy tudná azt, hogy valami oka és célja van ennek, csak még nem érti. Na és akkor megnézzük azt, hogy mire vágyik, mire számíthat a néző ettől a személytől, mire vágyik ő veled kapcsolatban, mire számíthat a néző ettől a személytől a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat tőle. Hát lehetséges, hogy olyan híreket kapsz felőle vagy tőle, amitől nem leszel boldog, aminek nem fogsz örülni. Viszont az is lehet, hogy ezt mondjuk kompenzálja valami kis ajándékkal, valami kis kedves szóval, vagy éppen pont olyasmivel, amire vágysz. Mert hogy ő nagyon vágyik a veled való találkozásra, és akkor megkérdezem azt, hogy az ajándék itt most mit jelent. Végre nagyon szeretne egy lelkileg megnyugvást egy olyan helyen, amit ő úgy érez, mintha az otthona lenne, mintha ő hazaérne, ahol ő békességre lel, ahol a lelke le tud nyugodni, ahol nem azt érzi, hogy vajon ki és mit akar tőlem, és mit akar, mit fog szólni, mert nem hagynak békén. Szóval, hogy olyan, mintha ilyen állandó idegfeszültségben lenne, és ő szeretne egy olyan helyet, ahol úgy tud leülni, hogy nem fog hozzászólni senki sem, és őt békén hagyják. És akkor a vágyra kérnék szépen, hogy mire vágyik valójában. Arra vágyik, hogy jó messzire hagyja maga mögött a magányosságot, azt a remeteséget, amit az előbb is mondtam, hogy ő egyedül van, amikor egyedül kell megküzdeni a világgal, szeretne kirohanni a világból, szeretné, hogyha nem kellene többet hazudnia, nem kellene olyan tükörbe nézni, ami nem szép, hanem maga mögött tudná hagyni mindazt a nehézséget, ami jelenleg számára fájdalmat okoz, és problémákat, úgyhogy tulajdonképpen nálad reméli ezt megkapni, de hát ehhez nem csak te kell lesz, hanem ezt neki kellene, és amit visszautalok, hogy amit az elején, az első kérdésnél látunk, ő neki nem lesz az otthon, nem találja meg sehol, se nálad, se máshol, ameddig ő a saját problémáját meg nem oldja, és itt most
mindenkinek felhívnám a figyelmét, hogy nem tudtok neki segíteni. Ez az ő feladata. Ezt neki tök egyedül kell megoldani. Igaz, azt mondtam, hogy támogatjátok, és akkor, ha ő megmondja, hogy konkrétan milyen támogatást vár, akkor abban lehet segíteni, de nem úgy, hogy mi megmondjuk neki, hogy hogyan, meg ez a tuti, hanem hogy mi az, amin ő változtathat, ezt lehet neki, ha ő kérdezi. Ha nem kéri, akkor nem lehet. Úgyhogy erre azért úgy felhívom a figyelmet, mert bizony én is fiatalabb koromban, meg pláne beleestem ebbe a csapdába is, ma is azt látom, hogy a kommentekben is, hogy nagyon mások is így élik meg ezeket a dolgokat, de már látom, hogy ez nem vezet előbbre, és ő sem örülne neki, mert ezt neki kell, az ő személyiség fejlődésének a nélkülözhetetlen lépése az, hogy ő eljusson oda, hogy ő kéri a segítséget. És muszáj ezt neki egyedül eljutni erre. És ha segíteni akartok, akkor várjátok ki türelmesen, nyugalommal, és nem idegesítve őt, hogy most mikor lépsz már, hanem majd lép, amikor akar, ti pedig addig más csináltok. Például magatokkal foglalkoztok, például örültök a nyárnak, a melegnek, a jó időnek, és hallgattok engem, vagy mást. Minden esetre örülök, hogy itt vagytok, és köszönöm a kedvességet, hogy nézitek a videót, és ha megírjátok kommentben, hogy mit gondoltok, szívesen olvasom őket mindig, és elgondolkodtat gyakran, hogy miket olvasok, és az olyanokra pedig válaszolok is, amelyiknek úgy érzem, hogy nagyon fontos, hogy az illetőt valamilyen támogatásban részesítsem, és köszönöm, hogyha lájkoltok, ha feliratkoztok, és a leírásban mindent megtaláltok a Hála 50 akcióval, a félreállás akcióval, és mivel tölthetitek az időt, például a blogbejegyzések olvasásával, amivel a saját és a szeretett személyeteknek is akár segítséget tudtok adni, hogyha majd ő kér, mert ott bizony nagyon sok mindenre rá eszmélhettek, és egyénibe pedig bármilyen ilyen egyéb kéréssel meg tudtok az e-mail címemhez írni. Azt nézem gyakrabban a Facebookot, kicsit ritkábban, de azt is szoktam. Úgyhogy köszönöm, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!